Sziasztok, én Édra vagyok, a mai videóban egy bejelentő videó lesz. 2025. 12. hó 31-én délelőtt 10 órakor egy 24 órás stream lesz várható Báninak a TikTok csatornáján, úgyhogy ott lesz majd a élőadás. Azt már elmapulodok. Ott lesz elérhető az előadás, ott tudjátok nézni, gyertek fel a Discordunkra. Báni Winchesterre, majd kiteszem a leírásokban, meg ott lesz a DC link a kommentekben is, úgyhogy ja, igazából ennyi, amit így nagyon el akartam mondani. Majd nézzétek TikTokon, a hülyeség az garantált lesz, tehát miért ne, érted? Tehát, úgyhogy 2025. 12. hó 31 TikTok live. Legyetek ott, szevasztok, puszi mindenkinek. Jó, és még nagyon fontos, 2 dolog. Egyik, gyertek fel a Discord szerverünkre, hogy bazd, csak ropog ez a székünnyek kibaszott dolog, hogy ezzel az üzenettel szeretnék mindenkinek egy nagyon fontos üzenetet átadni. Tényleg, szívből szóló. Ja, hát boldog karácsonyt!